Sziasztok, itt Gyuri, és a tippelések után most lerántjuk a leplet a mai témánkról, aki nem más, mint Tyrion Fordring. Elő a pattogatott kukoricát, az üdítőt, dőjetek hátra, és jó szórakozást! Tyrion volt az első öt Silverhand Knight egyike, akiket Alonsus Fall érsek választott meg, továbbá egyike a második háború hőseinek. Később a Mardenhold vár ura lett Heartglenben, mielőtt megfosztották a címétől és számüzetésbe került, ugyanis megvédett egy orkot, Eitrigget. Ezt követte fiának, Téllán Fordringnak elvesztése. Manapság ő vezeti az Argent Crusade szervezetet, amely a régi Silverhand lovagokból és az Argent Dawn tagjaiból áll, a Lich King és a Scourge ellen. Továbbá a mai napig jó barátok a veterán orkkal, Eitriggel. Na de lássuk hát, hogyan is jutottunk el ilyen messzire. Mint a kormányzója Heartglen hercegségének, Tyrion egy kényelmes életet élt, tisztelvén őt alattvalói által, valamint szeretvén felesége Karandra és fia Télan által. Mind nagyszerű harcos, mind igazságos uralkodó, Tyrion híres volt Lordaeron egész királyságában. A nyíltan elismert katonai bátorsága ellenére Tyrion tapasztalata paladinként az ork inváziók során megtanította őt értékelni a békét. Miután a háború véget ért, Tyrion minden este imádkozott, hogy semmilyen konfliktus ne érje újra az alattvalóit. Egy nap találkozott egy öreg ork remetével egy elhagyatott toronyban. Azonnal megkezdődött kettejük közt a viaskodás, mindaddig, míg rá nem hullott Tyrionra a torony romjainak egy darabja, eszméletlen állapotba kerítvén őt. Napokkal később arra ébredt, hogy az ágyában fekszik, majd kiderítette, hogy csúnyán el lett verve, hozzákötötték a nyergéhez, majd hazahozván az ambiciózus segédje Bartidas meggyógyította. Mint később kiderült, az ork Eitrig mentette meg, Tyrion útra kelt és visszament ugyanazon a nyomon a toronyhoz. Eitrig elmesélte Tyrionnak, hogy mielőtt Azerothra jöttek, az orkok egy nemes közösséget alkottak sámánista gyökerekkel. A háború után az ork elhagyta a romlott hordát. Tyrion kimagasló becsületességét látva Eitrignek megígérte neki, hogy titokban tartja létezését, majd visszatért az embereihez és elújságolta, hogy végzett az orkkal, így többé nem jelent fenyegetést. Bartilas nem volt túl bizalmas eme információ felől, így hívta Seydan Datorant, hogy segítsen neki elintézni a dolgot. Datoran el is indult a nyomon egy csapat vadásszal az erdőbe, ahol rá is lehettek Eitrigre. Az ork elfogása közben Tyrion Datoran emberei ellen küzdött. Eme cselekedet arra buzdította Bartilast, hogy elkönyvelje Tyriont árulónak. A csatározás után Tyrion Stratholmba vitték tárgyalásra. Karandra kérelmei ellenére, hogy felejtsék el a becsületet, és mondják azt az esküdtszéknek, amit hallani szeretne, Tyrion, remélve, hogy jó példaként szolgálhat fiának, elmesélte a törvényszéknek, hogy mi is történt valójában. Végül az esküdtszék, Délin Proudmore, Archmage Antonidas, Alonsus Fall és Arthas Menethil úgy döntött, hogy mivel Tyrion a szövetség katonáira támadt, nem lehet többé a Silverhand lovagrend tagja, továbbá számüzetésre ítélték. Uther the Lightbringer véghez vitt egy szertartást, amelyben megfosztották Tyriont a hatalmától, és hazaküldték, hogy gyűjtse magának útravalót. Elszántan, hogy megakadályozza Eitrig kivégzését háborús büntetteiért, Tyrion visszalovagolt Stratholmba, ahol megtámadta az orkot őrzőket. Meglepetésére sikerült az őröknek őt feltartani, mindaddig, míg egy csapat ork be nem masírozott a városba. Tyrion kihasználta a dulakodást és kiszabadította Eitrigget, majd elmenekültek a városból. Mialatt a sűrű vadonban menekültek, Tyrion látta, hogy Eitrig a halál pengéjének élén táncol, az egyedüli dolgot tette, amit lehetett. A fény erejének támogatásáért kiáltott, hogy meggyógyítsa az orkot, aki megmentette őt. Nagy meglepetésére még mindig magáinak tudhatta az erőt, amellyel a fény áldotta őt meg, így sikerrel járt a gyógyítás. Váratlanul orkokkal találták szembe magukat, egy új törzsfőnökkel az élükön, Trallal, aki megközelítette Eitrigget és invitálta a hordába, amelyet visszatérítettek a sámánista gyökerekhez. Eitrig felvillanyozottá vált ennek hallatán és elfogadta az ajánlatot. Azonban mielőtt tova ment volna az orkokkal, kinyilatkoztatta, hogy Tyrion és ő testvérek összekötve vér és becsület által. Tyrion ezáltal elnyerte Trall holtig tartó tiszteletét, amely a mai napig töretlenül tart.
Tyrion Lordaeronban maradt, hogy megnézze, ahogyan fiát, Téland behívják a Silverhand rendbe. A fia később Mardenhold ura lett. Karandra azt mondta Télannak, hogy apja meghalt, és még el is vitte egy hamis sírhoz, ahol a fiú eltemette a játék harcipörőjt, amelyet Tyrion adott neki emlékül. Tyrion a számüzetését egy farmon élte le, északnyugatra Eastern Plaguelandsben, a Tondroril folyó partján, hűséges lovával, Miradorral. A harmadik háború alatt gyakran visszaverte a Scourge csapatokat. Később megrémült, mikor megtudta, hogy fia csatlakozott a Scarlet Crusadehez, és ráadásként a nagyura lett a rendnek. Mindazonáltal messziről folyton a fián tartotta a szemét, sőt, toborzott pár kalandort, hogy segítsék őt ebben a feladatban, mivel néhány keresztes lovaggal csapdába esett egy kis városban, Cinderhome-ban, körülvéve Scourge csapatokkal. Később Tyrion újra a kalandorokhoz fordult, hogy gyűjtsenek mementókat a fia múltjából, amelyek segítségével sikerült Télant rábeszélni, hogy lépjen ki a Crusade-ből, azonban a saját szemeivel látta, ahogy megölik a fiát, miközben ezt megpróbálta volna. Télant halála arra buzdította, hogy reformálja az eredeti Silverhandet, mint egy erőt a világban, amely a jó oldalt szolgálja. Mint hallhattátok, Tyrion bal sorsát, amelyben elvesztette családját, a saját becsülete okozta, de emellett egy szerethető és szimpatikus karakter. Ha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, valamint csekkoljátok a korábbi tartalmakat. A következő lore videóban Arthas Manethi életébe nyerhettek betekintést, amely egy több részes gondolat lesz. Én köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot kívánok nektek. Na sziasztok!